Európai körutazás április 15-től 20-áig. Új lídereknek és új lídereket nevelő lídereknek. Az októberi, novemberi, decemberi, januári vagy februári időszakban. Vágj bele egy nagy kalandba, vadonat új formában. Európai körutazás. Barcelona, Marseille, La Spezia, Róma. Egy életre szóló körutazás a földközi tenger szívében, a világ egyik legnagyobb tengerjáró hajójának fedélzetén. Prémium kategóriás nyaralás. A legmodernebb lakosztályokban, határtalan szórakozás, interaktív vízpartok és szörfzónák, gasztronómiai paradicsom és nagyszerű élmény, kiváló éttermek egy igazi levegővárosban. Szárnyalj új magasságokba a Green Bay vezető lídereivel. Üdvözlünk a csodálatos lehetőségek világában!